Sziasztok gyerekek! Hát lazításnak rámentem a neten a Bors bulvár újságnak az oldalára, de hát ott se tudtam szabadulni, mert ott megtaláltam egy olyan hírt, hogy több százan ugyanazt az álmot látták. Na mondom, ezt meg kell nézni, mi lehet? És hát arról szólt a cikk, hogy valamelyik közösségi oldalon, gondolom a Facebook, csak nem akarják néven nevezni, valamelyik közösségi oldalon három fiatal fiú egy rovatot nyitott, különös álmok címmel, ahol leírták az álmokat, és hát pár nap alatt több százan csatlakoztak hozzájuk, hogy ők is ugyanazt álmodták, és valószínűleg ez csak a jéghegy csúcsa, mert nem mindenki szerzett arról tudomást, meg nem mindenki írja föl, meg nem mindenki emlékszik rá, nem mindenki jelentkezik be. Na, lényeg a lényeg, miről szólt az álom, mert ez itt az egésznek az aufja. Nem mindegy, hogy ugye egy káposztára álmodott mindenki, vagy pedig egy pandomackóról, vagy pedig valami másról. Arról szólt a legtöbb rémálom, mert azért kis átfedés volt közöttük, de hasonlóak voltak, nem volt teljesen minden egyes részletében azonos, hogy egy alagútban, a sötétben menekültek, valaki elől, aki láthatatlan volt, a legtöbb esetben is meg akarta ölni őket. Hú, jaj, micsoda izgalmas. A Hitchcock az már dörzsölni a kezét, hogy ezt meg kell filmesíteni. És a cikk végén idézték valakinek a véleményét, hogy hát biztos az Amerikában közelmúltban lesz, azt hiszem Sandy, vagy hogy hívták, hurrikán miatt az emberiség közös tudata. Hát én mást gondolok, mert nekem az alagút élményről egyből Moody könyve jutott eszembe, ahol ugye a halálközeli élményekben szerepelt mindegyik hát élményben, megtapasztalásban kitartóan visszajött az alagút élmény. Ugye hát kiskoromban én is egyszer eljutottam ezen egy bizonyos szintig, de aztán vissza kellett fordulnom, mert még nem jött el az időm. És ugye egy alagútban való menekülés valaki elől, aki meg akar ölni minket, és ki akar minket megölni. Ugye a mester olyan szépen megmondta, hogy ne féljetek azoktól, akik a testet megölhetik, de a lélekben nem tudnak kárt tenni. Inkább attól féljetek, aki a lelket meg tudja ölni. És ez bizony a sátán. Ugye? De a sátán az nem egy nagyhatalmú, személyes ellenisten, ahogy hát nagyon nagy szomorúságomra tanítják sokan a keresztény egyházak, hanem a sátán az egy szellemiség, a polaritás, a megosztottság, az ősbűn, a világ kettéhasítottsága, az ellentétek világa, az ego, ami tulajdonképpen ennek a szellemiségnek a következménye, hiszen ahhoz, hogy én létrejöjjek, hogy magamat énként érzékeljem, ahhoz külön kell választanom az egységes világmindenséget külvilágra, és én magamra, azaz egóra, amit ugye az előző filmben is idéztem, a Mára, az ego démonja, mert ez tulajdonképpen ez csak egy káprázat, hogy én leválasztom magam a világról, mint hogyha a bal lábam önállósítaná magát, és azt mondaná, hogy ő most külön külön válik Arany Viktortól, és ő nem Arany Viktor lába lesz, hanem ő ad magának valami külön nevet, és majd ő úgy fog élni, és tőlem független lesz. Hát, szóval, amilyen abszurd ez az ötlet, ugyanolyan abszurd és képtelen az, hogy mi a mindenségből, a teljességből leválasztjuk magunkat. Na most ez a leválasztás, ez a külön választás,
különválasztás, ez a különválasztottság, ahogy ugye a kettévágott paradicsom történetében is ugye kiderült, hogy halált eredményez, ahogy a paradicsomban ugye Ádámnak és Évának szólt a figyelmeztetés, ha ebből lesznek, meghaltok. Hát ezelől menekülünk mi, amit ugye a kígyó Évának beadta, egyétek sok meg, majd megtudjátok mi a jó és mi a rossz, és akkor majd halhatatlanok lesznek. Hát az volt minden idők legnagyobb átverése. És szerintem ezek az emberek mind elérkeztek ahhoz a szellemi fokozathoz, főképp most ugye 2012 évében, hogy már tudnám, már pontosan az egótól való elszakadás állapotában vannak, és ezért élik meg, hogy az annyira üldözi őket, mert a szegények borzasztóan nehezen viseli a visszautasítást, és azt, hogy valaki ebből a szellemiségből, az e-világból ki akar menni. Hízeleg, fenyegetőzik, tombol, dühöl. Én is ugye rengeteg álomba éltem, meg én nem ilyen megöléses álmokba, de én is hát nagyon, nagyon sok álomban éltem meg, hogy mit összekínlódott, próbálkozott, kifundált dolgokat, ravaszul, tényleg nagyon-nagyon fölkészült és nagyon kenivágja a dolgát. Na de lényeg a lényeg, nem a Sandy hurrikán itt a baj, nem az a baj, hogyha minket elsodor az ár és megfulladunk és kilépünk a testünkből. Az a baj, hogyha mi szellemi halottakká válunk, és itt ragadunk a polaritásban, a megosztottságban, a világ kettéhasítottságában, és nem tanuljuk meg a szívünkben egyesíteni az ellentéteket. Hát ezt tűzzétek ki célul, fiúk, megtalálni Isten országát, és megszabadulni az e-világ és az ellentétek világától, a polaritástól, az ego káprázatától, vagy akinek úgy tetszik, a bennünk élő sátántól. Sziasztok, hello!